Sziasztok! Young motherfucker G vagyok. Csá, na, sztár élet. Szóval, ez itt a Screen Live, és újra kezdjük. Megmondom őszintén, hogy azért nem nagyon csináltunk semmi olyasmi új fejleményt a Screen Live-val kapcsolatban, mert azt hittük, hogy titeket nem biztos, hogy érdekel az, amit mostanában minden nap csinálunk, mert a sztár élet, meg az, hogy celebkedik az ember, meg olyan fasságok, az azért érdekli az embereket. Viszont az, hogy normális átlag munkabérből próbáljon megélni az ember, az elég nehezen megy, ezért nem biztos, hogy rátok akartuk zúdítani azt a nagy mennyiségű fáradalmat, amit ezügy kapcsán csináltunk. Szóval, igen, cigizek, és bazzeg, ez van, kocadohányos lettem. Szóval, ami a lényeg, hogy a Screen Live-ban most megmutatjuk azt, mert én úgy gondolom, hogy mégis érdekelne titeket, hogy hogyan nyitjuk meg a tyúkolat, ezek a szórólapok. Na most, hogyha nézitek itt a pecót, itt nézzük, kétkezűleg raktuk össze ezt az egész házat. Gyere hátrébb, legyen benne a burba is, amit mi raktunk le. Kétkezűleg. Én csákányoztam, én lapátoztam a Zsolti barátommal, ketten beleadtunk szinte szívünket, lelkünket. Ami a lényeg, hogy nagyon sok mindent el kell majd mondani. Szerintem fogjuk is mondani, hogy mennyire engedték ezt, és mennyire tisztelik, becsülik a mi munkásságunkat. Úgyhogy legálisan adózó polgárként szeretnénk megnyilvánulni a köztársadalom szemében. Ez szép volt, ez gyönyörű volt. Ez nagyon, nagyon nehéz, szóval, hogy szerintem lopni, csalni, hazudni, alkalmazottnak állni sokkal könnyebb, mint legális úton pénzt keresni, úgy, hogy adózol annak a rendes kormánynak. Megnyitottuk a Nemzeti Tyúkolat, lassan ki lesz nyitva. Mi fogunk szórólapozni is, mi fogjuk elkészíteni. Egyébként azt néztem, hogy a címlapon is megnézitek, elég gyökerek vagyunk, hogy 150 forintért adunk fél liter limonádét hideg citromkarikákkal, meg lime-karikákkal, meg jéggel. Az elég gáz. Na most, ami a legkomolyabb, hogy lesz egy hotdog, ami egy extra hotdog. Ez úgy fog alakulni, hogy 75 centis hotdogot csinálunk. Az körülbelül ekkora lesz, majdnem egy méteres hotdog. Még egyszer? Ugye? Igen, még egyszer? Ekkora lesz. Ez 73 fél volt, még 2 centit rá kéne tolni. Így 72 fél, 75 centis lesz, majdnem egy méter lesz. Szóval, ami a lényeg, hogy nagyon sok mindent csinálunk. Csinálunk egy olyan hamburgert, aminek az lesz a neve, hogy pokol tüze hamburger. Úgy lesz egyébként csinálva, hogy kíváncsi vagyok, hogy ki az a nagymenő fiatalember, itt meg lehet mutatni, hogy ki az, aki kemény, ki az, aki nem, aki megbírja ezt tenni. Kerül majd egy összegbe, és annak az összegnek szinte a felét kell kifizetni, hogyha meg tudod enni. A 75 centis hotdoggal is, várj, 75 centis hotdoggal is úgy lesz majd, ez is úgy lesz majd kivitelezve, hogyha meg tudod enni, akkor majdnem a felével olcsóbban fogod megkapni ezt a hotdogot. Gyertek be az üzletbe. Még egyelőre semmi nincsen kész, szóval ma a Jopi alakítgatott itt nagyon sok mindent. Az uniós szabályoknak minden megfelel. Ugye kétfázisú öblítés, egyfázisú mosogatás, kézmosó, a hűtők, külön a húsos hűtő, zöldséges hűtő, üdítős hűtők, vagy kávégép, a melegen tartók, a grillcsirkesütő, az olajsütő, a rostlap, minden itt van, már csak egyetlen egy dolgot, a meleg szendvicsütőt kell majd megvenni, kurva életbe. Szóval, hogy még azt megvesszük, és akkor utána minden rendben lesz. Elvileg, amikor már ezt a videót nézitek, akkor már nyitvatartás fog üzemelni, és mindenkit szeretettel várunk. Ez a 13. kerületben a Viktor Hugo és a Hegedűs Gyula utca sarkán lévő Tyúkolban. Minden megtalálható, nagyjából egyébként csak csirkével fogunk foglalkozni, csirke hamburgerek, csirke roslapon sütés, naturcsirke, rántott csirkék, üdítők, hamburgerek, hotdogok, menük, úgyhogy minden megtalálható. Várunk titeket is sok szeretettel, ugyanúgy, ahogy én is itt lesz a Jopi barátom is, és mindenféle fajta nemű kívánságot ki fogunk elégíteni. Úgyhogy jó lenne, hogyha jönnétek, ki szeretettel várunk itt egy jó kajával, titeket meg egy jó üdítővel, egy idő eltöltéssel, kizárólag elvitelre és házhoz szállítás lesz, viszont nem fogunk azért szólni, ha valaki megvész és véletlenül itt akarja megenni majd valahol a
környéken, jó? Úgyhogy várunk titeket szeretettel itt a parkolóban, még egy-két munka, amit most ezt a folyamatot bemutatunk, ahogy a kerítés, majd kiszedjük, hogy az emberek ide jöjjenek, az, hogy feltöltjük káruval, kimegyünk a Nagybani piacra, kijöttök majd velünk, elmegyünk össze-vissza, közben mellette zenélünk is, mert az albumnak most már tényleg késznek kéne lennie. Úgyhogy várunk titeket szeretettel, Young G, ez itt a Screen Live, itt pedig a Tyúkol. Peace!